Köszönöm szépen, én Szarka Istvánné vagyok, és a következőt szeretném. Először is egyetértek sok mindenkivel, amit előttem elhangzott. Azt gondolom, hogy az egész Bartók Béla útnak, mint kulturális központnak a terve és a gondolata Molnár Gyula és a Hadik kávéház köré csoportosítható. Tehát azt gondolom, hogy azért találták az egészet ki, mert a Hadik kávéházat kellett átjátszani a haveroknak, azért kellett azt újra átépíteni néhány év után az egész Gárdonyi szobor környékét, pedig azt a Bartók Béla út felújításakor egyszer rendbehozták, és azért történt az a szerencsétlen dolog, hogy most nem lehet balra fordulni a Bartók Béla útról jövet a szobornál, és nem lehet lejutni a Budafoki út felé, és ennek sehova sem. Abszolút elképzelhetetlennek tartom, hogy a Bartók Béla utat ezzel a kivételesen nagy zaj és forgalomterheléssel, ami ott azon az úton van, amely Dél-Budának a központi útja, azon egy kulturális központot létre lehessen hozni, hiszen sokkal inkább lenne alkalmas erre bármelyik kis csöndes utca, akár a Bercsényi utca, akár a Budafoki utca, Bercsényi utca például a maga csendes forgalmával, az olyasmi, nem lehet, hogy nem a Rádai utcát kell példának venni, de ott lehetne valami hasonlót kialakítani. Hadd mondjam el, hogy én megszámoltam a mai napon, és ugyanaz hangzott el a polgármester úrtól is, hogy az eladott üzleteknek a tevékenységi körét a magántulajdonúaknak már nem lehet befolyásolni. Megszámoltam, a Körtér és a Gárdonyi szobor között 5 darab használt ruhabolt van, pontosan, azon kívül van bankból 3 fiók, azon kívül ingatlaninroda van, most írt 2, ez egyik sem a kulturális központnak a illeszkedik bele a képébe. És még egyet hadd kérjek, én magam közös képviselő is vagyok a Kosztolányi Dezső Nagyházban. Tudom, hogy a Demszky-féle főpolgármesteri hivatal talán 2009 végén hozott egy olyan rendeletet, hogy egy üzletnek, egy kereskedelmi tevékenységet ellátó üzletnek a profilját mindenfajta előzetes önkormányzati engedély nélkül bármikor az, aki benne van, megváltoztathatja úgy, hogy csak bejelenti az önkormányzatnak, és arra az önkormányzatnak ki kell adnia a tevékenységi körváltozási engedélyt. Kérem szépen arra önöket, hogyha egy mód van rá, ezt változtassák még minél hamarabb, mert akkor például arra is lehetne önöknek joguk, hogy a használt ruhaboltot ne engedélyezzék, hanem azt valami olyanra engedélyezik, hiszen az én önkormányzatban vetett hitel azt mondatja velem, hogy egy polgármesteri hivatalnak a tekintetben is döntési joga kell, hogy legyen, hogy figyelembe veszi, hogy a környéknek milyen fajta üzletekre van szüksége. Például a Bartók Béla úton. Én csak azt tudom elmondani, hogy a mi házunkban, a Kosztolányi Dezsőtén 5-ben van 8 darab üzlet, abból 5-ben kenyeret és pékárot árulnak, és egyébként semmi más nem lehet kapni az egész környéken. Tehát azon a Bartók Béla úton, ha már van ott 2-3 galéria, gondolom annál többre senki sem vágyik, annak is miért kell pont modernnek lenni, amikor ez egy konzervatív kerület egyéb iránt. Miért nem lehet mondjuk akár édességboltok, akár kávé, akár sajt, kis apró kis sajt, extra sajt áruféleségeket árulni benne. Szóval miért nem lehet meghagyni, és miért nem lehet megkérdezni a lakosságot, a ott lakókat arról, hogy mire van igényük. És akkor még egy utolsó kérésem, hogy a Körtérnek, amelynek tökéletesen el van rontva a közlekedése, mert a 3 bevezető nagy útból jelenleg egyik sem tud keresztül menni a Körtéren, mikor lesz abból valami egyáltalán, és az a kérdésem, hogy a metrónak legalább abba hagyott beruházásánál a felszínt miért nem lehet átadni a forgalomnak, hogy legalább a Fehérvári út felől be lehessen jönni a Körtérre. Köszönöm szépen!